Sziasztok, Vigarnod vagyok, és ez ismét a Mix Factor TV. Ma egy olyan pluginnal érkeztem hozzátok, amitől el fog állni a lélegzetetek. Elképesztő, hogy hol tart a technika, és nem is gondolnátok, hogy ez a kicsi kis plugin, hogy be fog tudni épülni a workflow-tokba, és hogy fogjátok tudni újra gondolni mindazt, amit például a Splice-al eddig csináltatok. Kezdjünk is bele! Képzeljétek el, hogy ott tart a technika, ez most már mindannyiatok számára köztudott talán, és a múltkori videóban mutattam is, hogy lehetséges az, ami évekkel ezelőtt elképzelhetetlen volt, és hogyha valaki azt mondta volna nekem 10 évvel ezelőtt, hogy ez mostanra lehetséges lesz, és valaki ezt meg fogja csinálni, biztos, hogy körberöhögtem volna. Miszerint? Szentül meg voltam arról győződve 5-10 évvel ezelőtt, hogy lehetetlen az, hogy egy sztereóból egy kattintással ki lehessen venni az éneket, vagy ki lehessen venni a dobot, vagy ki lehessen venni a basszust. Hogyan? Egy darab sztereóból. De a kütyüfejek megtalálták ennek is a módját, úgyhogy ahogy a múltkori videóban láthattátok, akár az ingyenes Virtual DJ applikációval ki tudod kapcsolgatni az éneket, és a kedvenc zenétből karaoke verziót csinálni magadnak, vagy ha dobos vagy, akkor a Metallica dalokat tudod gyakorolni, kikapcsolod belőle a dobot, és már is tudsz rá dobolni te magad, vagy ha te vagy Markus Müller magyar verziója, akkor betöltöd a lemezét, betöltöd ebbe a Virtual DJ-be, és kikapcsolod a basszust, és már is tudsz gyakorolni, létrehozva ezzel akár cover videók, tárházát, és hagyd ne mondja, mennyi mindent tudsz ezzel csinálni. De itt jön a csavar az egészben, ugyanis tök jó lenne, ha lehetséges lenne például az, ahogy a mai világban ugye most már a loopoké a főszerep, hogyha dalszerzésről vagy hangszerelésről van szó, tök jó lenne, ha nem konfrontálódna 3 olyan loop, ami nekem mondjuk tetszik. Milyen jó is lenne ez? Hát lehetséges, hülyére darabolod az egészet, elkezded kaszabolni így úgy amúgy, és a végén majd megszületik belőle az a loop, amit te szeretnél, vagy így fogod tudni a dal végéig folyamatosan fűszerezni azt a hangzást, amit az elejétől felépítettél. A kedvetekért összedobáltam kifejezetten a Splice-ról néhány loopot, és meg szeretném mutatni, hogy mit lehet velük csinálni, és hogy mi az a probléma, amiben befordul az alkotó ilyenkor, és amire valami megoldást kell találni. Hozom a megoldást, maradjatok itt. Szóval, ez a loop egyenként hadd kapcsolgassam be nektek, hogy miből áll ez az egész. Adott mondjuk egy basszus loop, hozzá egy szinti loop mondjuk, oké, egy dob hozzá, de én találtam egy másik dobot is, ami tetszik. Kifejezetten tetszik benne a pergő, és az, amit a lábcín csinál, és ez a sztereó kép, amit a lábcín hoz az egészhez. És találtam még egy ilyen loopot is. Értelemszerűen nagyon tetszik a vége fill, a tamok, illetve nagyon tetszik ez a reverse, snare benne, tetszenek a lábszínek. Végül is a pergő is jó, mert ilyen tapsos, retro dolog, de ha összereztem ezt a 3-at, akkor azért itt sok minden konfrontálódik egymással. Jónak tűnik, de ha kiszólozom csak a dobokat,
akkor azért hallatszik, hogy a több lábdob együtt nem működik jól. Fázis probléma, az egyik ilyen, a másik olyan. Tehát nagyon-nagyon ritka az, hogy te találsz 3 olyan loopot, ahol van lábdob is, pergő is, és ebben az esetben direkt választottam ilyet, hogy ugyanazt játsszák, azt a tipikus disco beatet játsszák, és 3 lábdob, 3 pergő egyszerre, és az összes többi zörej, tamok, perkák és sékerszerű lábcím dolgok még pluszba színezik az egészet. Na de, mi lenne, ha az egyikből a lábdobot, másikból a pergőt használnám, a harmadikból a perkákat dominánsabban? Ezt hogy lehetne megcsinálni? Képzeljétek el, megcsinálták azt a plugint, aminek az a neve, hogy Rebeat. Most, ha felmentek a cég weblapjára, már ReStem néven fut ugyanez a program. Szerintem valamilyen licenc galibába ütközött, de a lényeg, hogy amikor a cég odaadta a programnak a licenszét, akkor még Rebeatnek hívták ezt. Rebeat Pro. És amit ezt tud csinálni, az mutatom, nagyon egyszerű dolgod van, nem kell semmi más tenned, mint hogy egyszerűen felveszel egy loopot. És igen, jól gondoljátok, pontosan jól gondoljátok, hogy mi fog történni. Végigfuttatja az algoritmus ezt a loopot, és szétszedi a loopot lábdob, pergő, lábcín, tamok, esetleg ride, esetleg crash, és minden más, mondjuk a perkusszív elemek. Külön-külön mindenki kap egy hangerőt, mute, szólót, és a Shaper toolokon belül pedig különböző tranziens designerekkel, gétekkel még tudod tovább formálni a loopot saját magadnak. Tegyük fel, hogy ebben a loopban nekem most kifejezetten a láb annyira nem tetszik, körbe teszem a loopot, itt az other, az alapvetően a tereket hozza, nem baj, toljuk fel kopra. Értelemszerűen a ride hoz egy kis lábcínszerűséget. Tök jó, ebből. Tehát teljes mértékben újra tudod formálni a loopodat, de ha például a lábdob nem is kell, oké, itt a másik loopunk, ez a Retro Beat volt, a Loop 3-as, én ezt már kicsit előre dolgoztam, megcsináltam. Ebben ugye van egy tam is. Nagyon dominánsra veszem a lábcínt. Nagyon tetszik a láb, hangosabbra is vettem a lábat, ebből a loopból szeretném, ha dominálna a lábunk, és a lábdobunk, viszont a tranziense úgy már sok lesz, úgyhogy fogom magam, és az eteket a Shaperben lentebb húzom. A pergőnek nagyon tetszik a tere, én azt tovább akarom még emelni, tehát értelemszerűen a Shaperbe belemegyek, és a Sustain-t feltolom.
Ez így nekem tetszik, nézzük, hogy működik a másik loopommal. Nagyon tetszik, nézzük a harmadik loopunkat, a loop 2-t ebben az esetben. Egy egyszerű trim potival gyorsan összenézem. Fázisokat. És végtelen kísérletezési lehetőséged van alapvetően. Ha akarod, fogod magad, nyilvánvalóan megnyitod akár a 3 repeat-et vagy a re-stem-et egymás mellé, és minthogyha a loopokba bele tudnál mászni, bele tudnál nagyítani, innentől kezdve mind 3 loop felett teljes kontrollod van. Ha ez nem lenne elég, akkor a Drumagog nevű trigger pluginba is beleenged nyúlni egy kicsit, vagy beleenged láttatni egy kicsit a plugin, ugyanez a cég gyártja a legendás Drumagog nevű triggert. Én már a Slate-et használom, inkább az számomra egy modernebb trigger, azt választanám ilyen szituációkba, de arra is lehetőséged van, amint látod, hogy például minek után szintetizálta, hogy mi a lábdob, mi a pergő, akár le is tudod a loopon belül cserélni a pergődet, ha éppen erre van szükséged. Ezzel a részével én most nem foglalkozok a pluginnak, de egészen elképesztő, hogyha akarod, akkor teljesen lehúzod mindennek a lábdob pergőjét, és fogod magad, és egy olyan kombinációt raksz össze, ami számodra kedves. Nem is kell a másik 2 loopból a lábdob, így a legjobb. Nagyon örülök, hogy megmutathattam nektek, elképesztő, hogy itt tart a technika, és ne féljetek az új dolgoktól, tessék használni az ilyen dolgokat, de jól tessék használni az ilyen újdonságokat. Az AI-tól nem kell félni, az AI-t meg kell tanulni használni, nem megrémülni kell tőle, nem fog helyettünk zenét csinálni, aki ezt mondja, az nem mélyed el ebbe a dologba eléggé. De az, hogy ilyen kontrollunk kezd lenni olyan dolgok felett, ami felett eddig semmi hatalmunk nem volt, az egészen páratlan. Remélem, hogy felkeltette ez a plugin az érdeklődéseteket. Ha igen, akkor természetesen menjetek fel a Wave Machine Labs oldalára, és vásároljátok meg a plugint. Nagyon örülök, hogy itt voltatok ma is velem. Jó zenélést, jó mixinget, szevasztok!